záležitosti? No, to je dlhý príbeh. No, my sme sa rozhodli, že sa tohto zúčastníme, pretože sme sa s Alicou raz niečoho podobného zúčastnili a bolo to strašná zábava, bolo to super. Takže sme si povedali, že to bude podobné. Hej, že to spája tanečnice, ľudia tam nadvezujú kontakty, tie vzťahy sú potom lepšie a tým pádom, jak prišiel tento nápad, že spoločná choreografia aj tu na Slovensku, tak hneď sme sa do toho pustili. My sme také niečo robili vlastne s českou našou učiteľkou. No a urobiť to takto z PDF, tak to je perfektná táto. A ešte chcete niečo odkázať tanečnicám? Ste super! A že príďte na festival. Je to asi něco se kanem potarám najdu. Je to úžasný tanečník a úžasná zkušenost. Vůbec celý festival považuji za super sestavený, takže byla škoda toho nevyužít takovéhle krásné špice. Ďakujeme. Choreografie, že som sa minulý rok zúčastnila súťaže v kategórii 50+. A teda chcela by som sa aj tento rok prezentovať pred divákmi. Jednak teda mám radosť z tanca a pôžitok z venovaniu sa tréningu a šitiu kostýmov a vystupovaniu. A môžem odporúčať tento relax pre všetky ženy, ktoré sú zdravšieho veku, lebo som začala tancovať až po 40-ke a veľmi mi to robí dobre na duši. A tiež by som chcela povedať, že v rámci tanca človek spozná veľa mladých zaujímavých. Je to príležitosť aj po tejto stránke byť v spoločnosti. Mahaszti vagyok, már tavaly is hallottam a versenyről és a fesztiválról, és nagyon szerettem volna eljönni, de akkor még nagyon picike volt a kisbabám, pár hónapos, és ezért nem tudtam részt venni nagyon eseményeken. És nagyon vártam, hogy idén is újra megszervezzétek ezt a fesztivált, és nagyon nagy örömmel láttam az információt, és egyben eldöntöttem, hogy jönni fogok. Szubjektív okaim is vannak arra, hogy eljöttem erre a workshopra, mert arra is nagyon vártam már, hogy a 3 gyerek nevelése után végre egy kicsit kikapcsolódhassak szakmai körökben, megismerkedjek más külföldi hastáncosokkal, személyesen, együtt táncolhassak más hastáncosokkal, megtanuljam más koreográfiáját, amit még sosem csináltam, és úgy gondoltam, hogy ez a workshop, ez a közös tánc egy nagyon nagy buli lesz, és így is lett, már most a workshopon is nagyon-nagyon jól éreztem magamat, szuper volt a hangulat. Nagyon örülök, hogy ennyi emberrel együtt táncolhatok Szlovákiából és Csehországból. A fesztivált is nagyon várom, nagyon tetszik az ötlet, hogy nemzetközi az egész. Láttam, hogy a zsűritagok is Magyarországról, Ausztriából, Csehországból, Szlovákiából érkeznek, és azt is láttam, hogy a táncosok is, így biztos nagyon sokszínű lesz a mezőny. És ugyanez elmondható a workshopokra is, amiken biztos, hogy részt fogok venni, mert ki is néztem, hogy melyikeken, és azokat is nagyon várom. Letošní Presswood Dance Festival 2014 bude speciální z několika důvodů. Pro mě osobně jeden z těch hlavních důvodů je, protože se nám podařilo dát dohromady 14 tanečnic z Čech, Slovenska a Maďarska. A většina z nich vyhrála loni různé kategorie na loňské soutěži a letos se společně převedou na pódiu s hlavní hvězdou letošního festivalu se Serkanem Tutarem. Zatančí 2 taneční styly, kterými jsou velice blízký, jako je balady a šáby. Plus jsme si ještě připravili takový bonus navíc. Je to takový překvápko, který věřím, že si uží nejenom tanečnice na pódiu, ale i diváci pod tím pódiem.